vendégeink. Szeretettel köszöntök mindenkit a mai rendezvényünkön. Külön tisztelettel köszöntöm Hossznáné dr. Pule Ilona asszonyt, Szabadkígyós polgármesterét, és ezúttal is köszönjük az önkormányzat részéről nyújtott együttműködését. Köszöntöm dr. Paronai János urat, Szabadkígyós alpolgármesterét, akinek támogatásával a vendéglátáshoz szükséges eszközöket beszerezhettük. Köszöntöm a Vöröskereszt és a Szabadkígyósért közalapítvány képviselőit, akik a mai nap sikeréhez szintén hozzájárultak. Üdvözlöm Szabadkígyós község képviselőtestületének megjelent tagjait, az intézményvezetőket, az Értéktárbizottság és a Nyugdíjas Klub megjelent tagjait. Végül, de nem utolsó sorban köszöntöm a művészeket, akik a mai este hangulatát biztosítani fogják számunkra. Tisztelettel felkérem Süliné Forró Zsuzsannát, a nagycsaládosok elnökét, aki köszönti a megjelent kedves vendégeket. Kedves vendégek! A Nagycsaládosok Egyesület elnökeként szeretettel köszöntöm Önöket. Egyesületünkről annyit szeretnék röviden elmondani, hogy mi az adó 1%-ából, tagdíjakból és támogatásokból tartjuk fel magunkat. Örömmel mondhatom, hogy idén ezekből a támogatásokból, felajánlásokból több is érkezett. Érkezett tavasszal, ősszel, illetve most az adventi műsorra. A mai rendezvény fővédnöke, akit jelen pillanatban nem tudunk köszönteni, mert elfoglaltsága miatt nem érkezett ide, dr. Takács Árpád főispán úr, akinek nem csak a minden családhoz eljutott csomagokat köszönhetjük, hanem azt is, hogy a Puszta Fesztivál mellett ez az alkalom is létrejöhetett. Köszönet illeti dr. Paronai János alpolgármester urat, aki 3 havi felajánlásával, tiszteletdíjának felajánlásával támogatta a rendezvényünket. Köszönettel tartozunk az önkormányzatnak, különösen Hossznáné dr. Pule Ilona polgármesterasszonynak, a közalapítványnak, a Vöröskeresztnek és minden civil szervezetnek, segítőknek, akik kétkezi munkával is hozzájárulhattak ehhez a fesztiválokhoz és programokhoz. A Nagycsaládos Egyesület elnökeként szeretném szívből megköszönni minden tagtársamnak az idei egész éves munkáját. Nagyon sokat tettetek azért, hogy ezek a programok megvalósuljanak, a családi napon, Puszta Fesztiválon és most fantasztikusak voltatok, nélkületek ezek a rendezvények nem jöttek volna létre. Még egyszer köszönöm mindenkinek, és szeretetteljes, áldott, békés karácsonyi ünnepeket kívánok. Köszönöm. A mai este programja a következő lesz. Legelőször is a 7. nap koncertet hallgathatják. Itt a 7. nap keresztény együttes nevében, és szeretnénk egy jó pár éneket énekelni Jézus születéséről, arról az ajándékról, amit Isten megadott nekünk. Majd szeretnénk még egy pár éneket arról is énekelni, hogy Jézusnak milyen célja volt az ő megszületésével, azért, hogy megváltson bennünket és megmentsen. Fogadják sok szeretettel ezeket az énekeket tőlünk. Oh,
Bajki János verse. A kis Jézusnak nem volt adventi naptárja, nem volt még levásárolható ajándékkártya, nem volt hűségkupon, nem volt hű meg hó, Jingle Bells-szel sem volt tele a rádió. Nem volt szaloncukor, se vagány ledek, se brumogó Mikulásnak öltözött egyedek, nem volt csúnya pulcsi, se rénszarvasos zokni. A fagy helyett a hőséget kellett megszokni. Nem volt illatgyertya, se miniszán, mely forog, nem volt angyalhaj, se díszek, se égősorok, se plafonig érő fa, se élő betlehemes, se vita, hogy az ünnep áldott vagy kellemes. Nem volt dekoráció, se bejli akció, se nagyképernyős tévé, mely a holdról is látható. Nem volt új iPhone, meg tablet az árzuhanásban, se szalaggal átkötött új autó a garázsban. Nem volt all-inclusive wellness, mert megérdemlem. Nem volt szegfűszeges szaktalanító a DM-ben, se fagyai koszorú, se mézes kalács forma, se szédítő fényjáték vetítve a plafonra. Nem volt kérdés, hogy szerteste hal legyen vagy pulyka, hogy jönnek-e a rokonok, vagy ne keljenek útra. Nem volt shopping ünnep, műfenyők, se manók. Nem volt mesés étkézlet, se barbik, se legók. Csak jászol, meg szalma, meg birka, meg tejecske, József, meg Mária mégse volt kétségbe esve, mert tudták, hogy eljött a világ világossága, és nem is volt szükségük igazán bármi másra. Isten értünk,
világ összes szennye közül kimagaslik a legszörnyűbb gonoszság, amit valaha elkövettek. A jászol darabjaira törve hever a keresztfa árnyékában. A betlehemi csillagok alatt felcsendülő ártatlan gyermeksírás, a Golgotán ártatlanul szenvedő áldozat fájdalmas kiáltásába torkollik. A betlehemi éjszaka szentséges sötétjét, a kegyetlenség koromsötét éjszakája váltja fel. Kalapácsütések, vérző sebek, szúrótövések. A teremtmény meggyilkolja a teremtőt. A gonoszság ott a Golgota hegyén, a keresztben csúcsosodik ki. És az Isten fogja az emberiség legnagyobb büntettét, és a legnagyobb ajándékká formálja azt. Azzá az ajándéká, aki értünk függött a fán, mindentől elszakítva. Ő az az ajándék, aki értünk szenvedett, aki egy fán csomagolta ki önmagát, az örökkévaló legdrágább szeretet. Van-e ennél nagyobb ajándék, amire vágynál, amire szükséged lehetne, vagy amit valaha is megkaphatnál? Isten önmagát adja. Krisztus érted jött el, a bárány érted győzött ott a Golgotán. És most Jézus odajön hozzád, és azt mondja, Istened vagyok, közétek jöttem ajándékként. Elfogadlak. Te elfogadsz engem?
hogy meghallgattak bennünket, és mindannyiunk nevében szeretnék áldott boldog ünnepet kívánni.